Sziasztok, én Gameboy vagyok. Ez az első videóm, de már nem most kezdtem. Már voltak régen is videóim, akkor még egy csapattal mentem. Most azon egyedül fogok működni. Na hát, amint már mondtam, ez az első videóm. Az első sorozatom Redstone művek néven fog futni. Redstone-os szerkezeteket fog bemutatni. Ez az első rész, ahogy itt láthatjátok is ki van írva. Itt az alapokat, hogy mi azt szeretném mutatni. Itt van ez a töltsér. Ebbe, ha mondjuk rakunk egy ládát, akkor ebbe beleesik. Mert így beledobom egy láda, akkor ebbe úgy ládába beleesik. Van ez az adagoló, ez kiadagolja nekem az itemöket. De igen, az itemök esnek bele. Aztán van a kidobó, itt az itemöket kidobja alulra felülre, és kidobhatja a kétfajta gomb. Piston, vagy sticky piston, a sticky piston annyival különbözik, hogy ez vissza is húzza a blokkot, ami előtte áll, a piston, és a piston meg nem. Na hát itt most vannak a pressure plate-ek, van az arany, fém, kő, na persze a fa, amit most nem raktam ki. Na hát itt van, igen, a fa. Szerintem a fém a legjobb. Ezekre is áramot lehet küldeni, hogy például ide lerakom, így ráállok, és ott van. Ennyi. Van a fényérzékelő, ugyanúgy az is áramot gesz be, ha napfény éri, vagy bármi, akkor továbbítja az áramot. Ugyanezt tudja a redstone fákja, az is. Aztán itt van ez a, na hát igen, ez a komparátor, ez a vöröskő komparátor, ez is ide rakom. Akkor itt továbbítja, attól függetlenül, hogy ez is ég. Tehát például amikor leveszem, és ez, ilyenkor viszont nem működik. Ugyanez a jelhosszabbító, hogy meg lehet vele hosszabbítani a jelet. Be is lehet állítani több. Hogy mennyi legyen mondjuk a késletet, és ha késletetni akarod, na itt van ez a vöröskő blokk, ami most a kezembe is van. Ez helyettesíti ezeket, tehát a vöröskő követ helyettesítheti. Itt van a vöröskő, hát az a jelet adja. Ja, és itt van nekünk a botló drótforog, ha kirakok egy másikat közé, meg egy fonalat, az össze lesz kötve, és ha átmegyek, mondjuk egy redstone jellel, itt össze van kötve egy adagoló, amiből nyilak jönnek, akkor az jelet kap, itt jövök, és akkor így le is lő engem. És akkor végig meg is halt az Enzsa, akit nem szeretnénk, hogy bejusson a mi kis területünkre. Hát igen, ennyi lett volna szerintem az első rész. Remélem, hogy tetszett nektek, és várjátok már a következőt. Na, én Gameboy voltam. Sziasztok!